Hopp, látod, az gíró milyeneket belenyúl? Azt nem tudom, hogy ezt miért csinálja. Nem egy drága gyroszkóp. Jól látszik. Szépen csinálja a dolgát. Aha. Mondjuk érdekesen csűr. Hát érdekes a szárnya is. Na jó, de tudod, a gyroszkóp nem azért miért, mert középben van, tehát nyilván bele nyújtál. Mondjuk az is igaz. Tényleg. Tudod mikor nyúl bele? Nagy sebességnél, figyeld! Most én nem nyúlok bele majd, figyeld! Nem mindig. Most nem. Gondolom, hogy azon Szerintem kéne azon a gyroszkópon finomítani picit. lejjebb kéne venni az érzékenységét. Ez 4 izés? 4 vezetékes gyro? Az. Akkor lehet a távról, mi? Ja. Konkrétan csak onnan. Van motorerő. Hát vitte fölfele. Ja, van nyomatéka rendesen ennek a nagy légcsavarnak. Jobban viszi, mint a kicsi. Nagyon kényelmesen, szépen lehet repülni. Nagyon sokat kitakart a hátulján. Alig kell motorozni vele, hallod? Nézd meg itt ilyen izés, ennyi gáz, fél alatt van a gáz. Már lehet vele repülni. A Defron csoda mire képes, mi? Ja. Elszédülök. Vannak egyet is keresztbe. Csak azért, mert a messzi van, tudod, akkor annyira nem látszik. Hopp. Ilyenkor van gond, hogy magától belenyúl a gyro. De milyen nagyok? Na most nézd meg, így elhúzta fölfelé, látod? Még lefelé trimmelem. Most meg megy lefele, mint a marha. Az a baj, hogy akkorákat beleránt. Jók ezek a piros csíkok. Idő megy. 4 perc, 15 másodperc. Fúra töltött aksi? Aha. Szerintem egy 10 percet elmegy, nem? Lehet, hogy kéne valami profit girót venni vele. Ez egy ilyen fél döglött útfáj, tudod? Szerintem egy azért kéne bele, egy nem headlockos gyro. Tehát ami eleve nem is készült arra, hogy headlockos legyen. Nem tudom, szerintem az a HK401 azt belerakhatom, és ezért nem headlockosba funkizod.
Jó, szépen lehet irányítani. Ez idén lesz, hogy a gyro így bele macerál. Ilyen kobra manőver. Ja. Tök jól néz ki a mintája. Jó néz ki ez a keresztény, nem így? Most nem tudom, hol szállok majd, mert szerintem leteszem lenne hóba. Innen csak a batyambat innen. 6:31. Akkor szállj a másik irányból. Gyere a másik irányból akkor. Szerintem sehonnan. Kb. Sehonnan, de Tata felől egy kicsit. Ja. És pont hátszéllel akarsz leszállni? Mindegy. Tata felől? Tata felől. Én mondom, hogy onnan jövök a út mellett. Ja, hogy úgy. De amúgy 8 mindegy, mert nem fúj annyira, tehát ez nulla.